Sziasztok, szeretettel köszöntelek benneteket. Egy erdélyi rakott káposztát fogok készíteni, ahogy én megismertem és megszerettem, úgy mutatom meg. Mutatom a hozzávalót, amit én szoktam hozzá használni. Savanyú káposztával fogunk dolgozni. Annak nagyon jól áll a füstölt. Füstölt szalonnával fogjuk indítani az egészet. Fogunk hozzá használni hagymát, fokhagymát, darált sertéshúst, lehetőleg nem teljesen szárazat, hogy azért hát jót tesz neki, mint a töltött káposztának, mert ezt úgy kell elképzelni, mint amikor töltött káposztát is csinálunk, abba is jót tesz egy kis zsíradék. Aztán semmiképpen ebből ki nem hagynám a kolbászt. Tudom, hogy Erdélyben nagyon sokan kolbász nélkül készítik csak füstölttel, de van, aki akár füstölt nélkül is készíti. Nekem ez így vált be a legjobban, azért mutatom így. Aztán abszolút nem feltétele, meg télen nem is szoktunk beletenni, csak nekem reggeliből megmaradt egy kis paprikám. Ezt felkockáztam, ezt bele fogom tenni, már hogy így fel tudjam használni. Pörkölt alapot fogunk úgyis csinálni. Nincs olyan pörkölt, amit elrontott volna még egy kis friss paprika. Úgyhogy azt mindenképpen beleteszem. Nyilvánvalóan rizses hús lesz, amit elkészítünk, tehát rizs kell hozzá. Fűszerezésében teljesen egyszerű dolgok vannak. Só, bors, piros paprika. Aztán aki szereti, akkor ebbe nyugodtan rakhat majorannát. És tudom, hogy Erdélybe nagyon sokan csombort is használnak bele. Ezen kívül tejföl lesz, ami a lágyságot beleviszi majd nekünk, hogy ne is legyen száraz. És akkor én már egy kicsit elődolgoztam a savanyú káposztával, mert ez nagyon kényelmes volt nekem, míg apa nem ért haza, hogy füstölt szalonna zsírral, egy evőkanálnyival bedobtam, a sütőbe 180 fokra, 1 óra 10 percet töltött ott. Azért volt nagyon kényelmes vele dolgozni, mert fél óránként egyszer kellett belekavarni, tehát kétszer volt megkavarva összesen. Ezt egy kicsit megborsoztam, megsóztam, babérlevelet nem tettem bele, mert az aján majd 2 darab van benne, úgyhogy azt nem igényelt, sőt a kömény magossága is megvan, úgyhogy azt sem igényelt, úgyhogy ezt így naturba hagytam. Na még ez hozzátenném, ha valaki szeretné, hogy egy kicsit színesebb legyen, akkor egy nagyon pici piros paprikát is szórhat rá, és akkor pirosas lesz a színe, tehát most ennyi, ezen lehet változtatni. Ezt ott kényelmesen elkészítettem, úgyhogy többihez hozzáfogunk, nem lesz egy bonyolult dolog, meglátjátok. Az első, hogy a szalonnát megpirítjuk, és közben, hogy ne unatkozzunk, mellette megcsinálom a rizst is. Egy nagyon kicsi zsírt hoztam ide, és ebbe fogjuk készíteni. Egy kicsit előpirítom a rizst, hogy haladjunk egyszerre mind a kettővel, és akkor utána már csak rakjuk össze az egészet. Sokaltam a zsírt vettem ki belőle, 20 deka rizst fogok elkészíteni, kimértem így pohárba, szokásos módon, kifehéredésig egy kicsit pirítom, itt kavargatom, és utána ugyanezzel a pohárra kettőszöröse forró vizet fogok ráönteni. Ennyi egy kis só kíséretében. Ha megpirítottuk a rizst, ahogy nekünk tetszik, akkor teszünk rá egy kevés sót, és felöntjük kétszer annyi vízzel. Amikor ráöntitek a vizet, vigyázzatok, hogy nehogy felcsapjon rátok, álljatok messzebb. Egy kavarás, lefedem, és ha elkezd forni, akkor leveszem teljesen tartalékra. Hát nekem a 9-es a maximumom, 2-esre, és akkor ameddig el nem szívja a vizet, addig mehet. Közben elkészült a szalonnánk is, ezt levettem tartalékra, hogy óvatosan készüljön, hogy tudjak figyelni a rizsre, és ezt kapásból rászedem erre a savanyú káposztára, amit majd ezzel össze fogok kavarni. De az még ráér. Ez lehet húsos szalonna is, ami húst is tartalmaz. Jó, és akkor most már folytatjuk. Teszem a kolbászt. Szívesen vágom fél karikára, hogy több helyre egyenletesebben jusson, de lehet karikázni is, ahogy nektek szimpi. Közben a rizs felfort, nézzétek, mutatom, és leveszem teljesen 2-esre. Jó. Majd ránézek, ha elszívta a vizet, akkor le is húzom oldalra, és akkor kész van. Ha kész van a kolbászom, nekem ez elég szárazkás volt, úgyhogy nem akarom tovább pirítani, kiszedem. Picit félrehúzom. Azért húztam le, gyerekek, a tűzről egy picit, mert paprikás lett a
zsír, nehogy égjen nekem, és akkor a kisgépemben megdolgoztam azt a két kisebb fej hagymát. A darált hús, amit ebbe fogok most használni, az 70 deka lesz. A kolbász az 15 deka volt. Jó. A rizs pedig 20 deka. Akkor most hozzáteszek 2 gereszt fokhagymát, ilyen nagyobb volt. Jó, annak ennyi idő nekem elég is volt, és akkor mehet rá a hús. Ezt azért igyekezzünk már jól szétnyomkodni, hogy ne álljon egybe. Közben a rizsünk felszívta a vizet, úgyhogy félre is teszem, ő készen van. Lehúztuk a tűzről. Ezt a húst addig kavargatjuk, ami ki nem fehéredik. Közben hozzáteszem azt a kis paprikát, ami nyilvánvalóan szezonjában nincsen, de nem is vennénk meg, mert nincs is olyan íze olyankor. Ezt azért hangsúlyoznám. Ha szépen kifehéredett a húsunk, hát nekem egy jó pár helyen oda is pörzsölődött, úgy kellett felszedjem, de ez jót tesz neki. Jó. Lehetőleg nem maradjanak már egybe a húsdarabkák, kivéve ha valaki úgy szereti. Most akkor visszaadom neki a kolbászt. Nem akartam, hogy nagyon kiszáradjon a kolbászka. Teszek rá egy kis vizet. Abba csináltam, amiben a hagymát megdolgoztam, hogy az se menjen kárba. Jó. Nagyon sokat nem teszünk rá, mert nem kell sok lé, de azért mégis valamennyi szaftunk legyen. Ebből még úgyis fő el. Fűszer. Jön a paprika. Egy púpos teáskanállal tettem, majd mindjárt megnézem a színét, hogy elég-e. És nem. Szóval 2 teáskanállal, akkor úgy is mondhatnám, hogy egy evőkanállal piros paprika, egy mokkáskanál bors, egy teáskanálnak a felével teszek sót, és majd megkóstolom, mert a szalonna zsírja is sós, meg a kolbász is ízesít, és akkor most, aki akar majorannát, rakhat bele, meg csombort is. Jó, gyerekek? Lefedem, hadd készüljön itt magának. 20-25 perc alatt készen is van. Egy 3 centesnyi vizet öntöttem alá, mert közben levettem a fedőt. Azért mutatnám, hogy egy nagyon pici szaftja azért csak van, mert ne legyen már teljesen száraz, egy picit a rizs fel fog venni, annyi legyen. A többit meg úgyis megadjuk majd a tejföllel. Viszont az ízét azóta nem kóstoltam, úgyhogy most megnézem. Aha, jó, az irány csak nagyon halk. Na, ez attól is függ, hogy milyen kolbásszal dolgoztok. Én egy nagyon pici borssal még meghintem, mert úgy érzem, hogy ez azért szükségeltetik. Meg egy pici só is, még egy fél. Tehát akkor összesen egy teáskanállal tettem. Ugyanis a tejföl az a sósságából el fog venni, úgyhogy egy határozott tízt kell majd nekünk beállítani, de meg nem is majd, hanem most. Fellazítottam a rizst, és akkor ezt össze fogom keverni. És akkor elmondanám, hogy lehet ezt külön is rétegezve tenni, hogy külön egy sor rizs, egy sor hús. Én így szeretem, hogy össze van kavarva, tehát az is választható, hogyha nektek az úgy szimpatikus. Én amiatt szeretem, meg szoktam ezt a variációt választani, mert én biztosra szeretek menni, és ezt úgy értem, hogy én ezt így most meg fogom tudni kóstolni, ezt a pontos ízt, hogy mennyire van beállítva, mert hogy tényleg valójában nem kevés tejfölt fogunk hozzáadagolni, és az igencsak ízetlenné tudja vágni az egészet, hogyha ez pont simára van beállítva, akkor ha tejföllel megdobjuk, akkor ízetlen lesz. Utólag sózni az mégsem olyan. Azért szeretem ezt a módszert, de mondtam, lehet külön is rétegezve tenni a rizst, meg ezt a húsos réteget. És akkor most a rizssel együtt megkóstolom, hogy most mi van. És ha ez egy elég határozott íz, akkor jól fog működni a végeredmény. Ez sem egy ízetlen, mert ebbe is tettem sót, borsot, és akkor most már összekavargatom,
mert benne van az a kis szalonna, amit az elején rátettem. Jó, akkor ez is megvan, összekavartuk, és akkor ez is ízesített. Én ezt megfelezem, úgy nagyjából, inkább a nagyobb részét hagyom az aljára, picivel többet. Többit kiszedem ide, mert az a tetejére kerül. Na, a rétegezés is úgy történik, hogy aki úgy gondolja, akkor lehet több réteget is csinálni. Én kettőt szoktam, be szoktam keretezni. Látjátok itt a babérlevél, amit most veszek ki. Tehát egy réteget szoktam alulra tenni, egy réteget felülre, és én ezt így szoktam alkalmazni. Zsiradékot nem akarok alátenni, nem fog leégni, ugyanis a káposztam maga sem égett le eddig sem, úgyhogy ezt csak eligazítom benne, semmit alá nem teszek, nem fog oda ragadni. Na és itt van a tejfölöm, 20%-os tejfölt szoktam ehhez választani mindenképpen. Annyit csináltam, amiatt van benne ez a kanál, vagy ez a keverő, hogy fellazítottam, hogy valamennyire folyós legyen, hogy könnyebben tudjam kenni. De ez csak ennyi. És akkor én már ide egyből szoktam tenni tejfölt alulra. Nem szoktam sajnálni. Tudom, hogy valaki csak a tetejére tesz, az is úgyis nagyon jó, mert úgyis tudom, hogy tejfölle is szoktátok enni, ti is, meg mi is. Úgyhogy az is jó megoldás. Nincs olyan, gyerekek, hogy rossz legyen. Ha az alapanyag jó hozzá, akkor itt hibát nem nagyon lehet elkövetni. Higgyétek el. Jó. Ennyi. És akkor ráhalmozom az összes húst. Halljátok azért, milyen jó kis hangja van? Tehát azért annyira nem száraz dolog ez. Most már nincsen nedve, mert felvette a rizs, de szerintem hallani. Halljátok? Na, ez jót tesz neki. Az összest ráteszem. Na azért, gyerekek, hogy nem mutatunk mindent, azért én az utolsó szemig mindent bele szoktam kapargatni, és eligazgatom, igyekszem egyenletesen. Innentől kezdve már csak megy rá ez a maradék savanyú káposzta réteg, és a maradék tejföl. Ami nekem két nagy dobozos 450 g-os tejföl volt most. Közben bekapcsoltam a sütőt már, mielőtt ezt elkezdtem összerakni. 180 fokon, alsó-felső sütésen fogom sütni. Biztos, hogy kell neki 40 perc, de az is lehet, hogy 50. Majd a színéről meglátom a tejföl, hogyha elszíneződik, szép kellemes színe lesz, amit majd megmutatok, milyennek kell lennie, akkor ki is vehetjük. Na szóval, erre már csak maradék tejfölt ráhalmozom, eligazgatom, és megy a sütőbe. Készen vagyunk, kiszedünk belőle egy adagot, egy kicsit hagytam hűlni, nem sokat, kicsit. Körbe meglazítom, és akkor kiveszünk belőle egy adagot. Ahogy tudunk. Így. Ja. És meg kell, hogy kóstoljam. Mert ha éreznétek ezeket az illatokat, akkor nem is csodálkoznátok rajta. Kicsit szétrombálom már. Halljátok? Nem száraz. Finom. Rátettük azt a mennyiségű tejfölt, amitől nem száraz, tehát hogyha már erre pluszban nem teszünk, akkor is nagyon finom. Muszáj, hogy megkóstoljam, ne haragudjatok. Király. Nagyon jó. Sőt, mondanám, most is nagyon finom. Holnap még finomabb lesz, hogyha összébb érnek az ízek. Ami fontos, és nem beszéltem róla, hogy a savanyú káposztát feltétlenül kóstoljátok meg, mert ha nagyon vad savanyú íze van, akkor ki kell mosni egy kicsit egy kis vízbe. Én a sütőt választottam, hogy abba sütöttem meg ezt a káposztát, ami tényleg nagyon kényelmes dolog, mert csak fél óránként kellett ránézni, és fél óránként egyszer kavartam bele, tehát összesen kétszer kavartam bele, és tökéletesen itt lehetett hagyni, működik az egész.
180 fokon csináltam, nem tettem rá semmit, tehát lefedés nélkül, középső rácsra tettem, ez nagyon fontos. Nem a felsőre, és akkor nem égedezik meg a teteje. Ami még fontos, hogy gázon is készülhet, ugyanúgy egy kevés zsiradék, ott is elkészíthetitek, csak ott jobban kell rá figyelni, mert kavargatni kell. Ez így kényelmesebb. Tuti fix, hogy nem fogtok benne csalódni, mert én már alig várom, hogy megegyem. Mindenkit sok szeretettel puszilok most is, mindenkinek jó étvágyat kívánok, aki elkészíti. Üdvözlök most is mindenkit szeretettel, sziasztok!